Jó estét kívánok, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti műsora. Folytatjuk évvégi összefoglalunkat, elővettük a legérdekesebb beszélgetéseket. Szó esik arról, hogy miért népszerű Nyírpazony, miért költöznek ki sokan a megyeszékhelyről oda. De elsőként jöjjön a szomszéd vár Tokaj polgármestere, aki az őszi születi mulatság kapcsán sok érdekességet elmesélt városa és a régió történelméről. Október első hétvégéjén rendezik meg a már hagyományos tokai születi napokat. Persze nem csak a szüret és a finom borok miatt érdemes a turisztikai központba látogatni. A témával kapcsolatban vendégünk a stúdióban Tokaj polgármestere Posta György. Jó estét kívánok! Nagy tisztelettel köszöntöm a nézőket! Na, még mielőtt a születi napokról beszélnénk, azért egy szezon végén vagyunk, ami nem tudom, hogy önöknek mennyire szezon vagy sem, mármint a nyár, hiszen hogyha azt nézzük, akkor önöknél igazából az ősszel kezdődik a szezon. Jól gondolom, vagy mégsem. Igazából azt lehet inkább elmondani, hogy kitolódik a szezon, ugye szület kapcsán nagyon sokan látogatnak el Tokajba, Tokajhegyre a szület miatt, és hát így október végéig eltolódik a szezon, aminek mi nagyon örülünk, és ugye a szállásadóknál is ezt jól lehet majd lemérni, hogy a foglalások még hétvégén még hasonlóak, mint a főszezonban. A hétköznapok még kicsit gyengébbek, de a hétvégék még mindig erősnek mondhatók Tokajban. De az igazán erős az a szeptember-október, amikor tényleg zajlik a szüret? Elsősorban az július és az augusztus és a szeptember, utána már azért kicsit inkább a hétvégekre dolódik ki a szálláshelyeknek a lefoglalása. Ráadásul hamarosan most már azért könnyebben meg lehet önöket közelíteni Nyíregyházáról is, hiszen azért eddig volt egy fő akadályozó tényező. Igen, nagy örömünkre úgy néz ki, hogy ebben az évben azért már csak elkészül a tokaji Erzsébet királyné hídnak a felújítása. Nagyon sok bonyodalmat és problémát okozott ez az odáérkezőknek, elsősorban a nyíregyháziaknak, akik több esetben csak egy napra kívántak lejönni Tokajba, és sajnos sokszor több időt kellett eltölteni a várakozással, mint az odautazással. Most már úgy tűnik, hogy november 30-ával teljesen kész lesz a híd, és december 20-ával a forgalomkorlátozások is meg fognak szűnni. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog, mert hogy a jövő szezonra már egy nagyon biztonságos közlekedésű, nagyon biztonságos híd fog rendelkezésre állni, és ami ennek egy nagy előnye lesz, hogy a kerékpáros közlekedés is ugye biztonságosabban lesz téve, mert a híd az rendelkezni fog egy kerékpáros átvezetéssel, külön lesz választva a kerékpáros sáv az északi oldalon, a déli oldalon pedig a gyalogos közlekedés fog bonyolódni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy sokkal, de sokkal biztonságosabb körülmények között lehet majd közlekedni a tokaji Erzsébet királyné hídján. Konkrétan ez volt a fejlesztés egyik fő célja? Igen, ez egy turisztikai beruházás volt, tehát igazából nem a hídnak a felújítása volt a fő cél. De felújították. De felújították egyben a hídat is, hanem elsősorban az, hogy a Tokaj-Nyíregyháza kerékpárút kapcsán biztonságosan át lehessen hozni a kerékpárosokat a Tokaji Erzsébet királyné hídján. Önök egyébként a látogatottságban már nem tudom, hogy mennyire lehetett ott látogatottságot mérni vagy sem, de mennyiben érezték azt, hogy azért egy gátló tényező most éppen a hídfelújítás? Azt lehet mondani, hogy talán napi forgalomban, az éttermekben valamilyen szinten ez érezhető volt, de a vendégészakák tekintetében ezt nem éreztük. Azt lehet mondani, hogy a tavalyi rekord vendégészakákhoz közeli lesz az ez év is. Tavaly 47 ezer vendégészaka volt Tokajban. Pedig tavaly is már pandémiás helyzet volt, és úgy tűnik, hogy a mostani pandémiás helyzet ellenére is ezt a 47 ezer vendégészakát fogjuk tudni tartani, annak ellenére, hogy a legnagyobb szálloda most jelen pillanatban zárva van a Hotel Tokaj, mert ugye átalakítás alatt van. Így is úgy tűnik, hogy ezt a 47 ezeret fogjuk tudni majd hozni ebben az évben, legalábbis az ENTAK számai alapján ez prognotizálható. És úgy tűnik, hogy ezt a látogatószámot, 47 ezer, ugye, amit mondott, vagy a befogadó számot sikerül növelni, mert hogy jelentős beruházások zajlanak most Tokajban. Azt gondolom, hogy a térség legjobb turisztikai beruházásai mozzanak szállásfejlesztés tekintetében. Azt mindenképpen ez egy óriási előrelépés fog jelenteni Tokajban, de nem csak Tokajban, egész Tokajhegy alján. Úgy tűnik, hogy jövő február 28-ára el fog készülni az 5 csillagos 100 szobás szálloda. Ez egy hatalmas lökést fog adni a településnek, illetve a térségnek. És ugye említettem a Hotel Tokaj átalakítását, ami ugye minőségileg fog átalakulni. Eddig 3 csillagos volt, most 4 csillagossá fog átalakulni, egy wellness-szel,
kiegészülve, illetve a eddigi 43 szoba most már bővül 55 szobára, tehát azt lehet mondani, hogy egy 155 fő férőhelyes minőségi változások bekövetkezni Tokajba, ami azt gondolom, hogy hatalmas előrelépés, és valószínűleg egy a minőségi turizmus is jelentősebben meg fog jelenni majd a településen, bízva abban, hogy nem csak a szállodákban fognak majd ezek a vendégek időt eltölteni, hanem kíváncsiak lesznek a városra is, és be fognak jönni a városba is, és vissza fognak menni a város életében is. Miért gondolják azt, hogy ennyire nagy szükség van egy ilyen szállodára, illetve kettőre, ugye egy 4 és 1 5 csillagosra? Azt volt a tapasztalat, hogy azok a vendégek, akik az ilyen típusú szálláshelyeket keresték, azok nem jöttek el Tokajba, Tokaj hegyaljára. Van egy igény erre a szállás minőségre, tehát a felmérések alapján indult el az, hogy ebben a tekintetben előre kell lépni, és én azt hiszem, hogy vissza fogják igazolni majd a számok, hogy igenis szükség volt Tokajhegyaján egy 5 csillagos szállodára, ami minden igényt ki fog tudni elégíteni. Elsősorban a belföldi célközönséget próbálják meg hívni, megszólítani? Azt gondolom, legalábbis a tulajdonosnak az a szándéka, hogy egy olyan hiányt fog betölteni ez az 5 csillagos szálloda, ami a belföldi turizmusnak is majd fő célpontja lehet. Persze nem fognak lemondani majd a külföldi turistákról is, de elsősorban én, ahogy ismerem a befektetőnek a szándékait, mindenképpen a belföldi turizmust célozta meg, és én azt gondolom, hogy erre van is igény, legalábbis a számok most ezt tükrözik vissza. Na, ne csak erről beszéljünk, hanem beszéljünk a Tokaji hegyről is, mert hogy ott is fejlesztések vannak tervben. Ami az egyik legfontosabb, ami már indult, ez a Tokaji kör, ami azt jelenti, hogy a Tokaji kopaszhegyet körbe lehet lesz majd kerékpárral tekerni. Ez ugye összefügg a Nyíregyháza-Tokaji kerékpárúttal, illetve az Erzsébet királyné fejlesztésével, hídjának a fejlesztésével. Valószínűleg tavasz vagy nyár elejére el fog készülni ez a Tokaji kör, és akkor most már biztonságos körülmények között nagyon kellemes környezetben a Bodrogparton, többek között a Bodrogparton lehet lesz majd ugye tekerni addig, amíg a Bodrog ugye érintve van a hegy kapcsán. Ez azt gondolom, hogy egy nagyon nagy turisztikai attrakció lesz, és ami ettől még nagyobb turisztikai attrakció lesz, az pedig az a 4 évszakos zárt kabinos felvonó, amit tervezünk a Tokaji Fesztiválkatlantól a TV-toronyig megépíteni, illetve ott a TV-torony környéken is egy komoly fejlesztést próbálunk majd megvalósítani, aminek az első lépcsőjeként nagy valószínűséggel a jövő nyárra már elkészül egy jobb minőségű terasszal ellátott büfé, gyors büfé, illetve olyan vizesblokkokat kívánunk kialakítani, ami az odaérkező turistáknak egy nagy hiányt fog pótolni, tehát el fog indulni az a nagy űr egy fejlesztéssel, amire már nagyon sokan várnak, hogy a Tokaji kopaszhegy tetején olyan minőségi szolgáltatást kapjanak az emberek, ami eddig nem volt. Ez az első lépcső, maga a felvonó a következő lépcső, és egyébként tervezzük egy olyan látványos dolgot is, hogy a TV-torony gombájába fölmenni egy látványlifttel, hogy onnan 300 fokos panorámát lehessen majd élvezni. Tehát egy nagyon komoly fejlesztésben gondolkodunk, aminek a tervezéseit már elindítottuk, és reményeim szerint 2024-ben már az építkezés is zajlani fog. De jó, erre tényleg nagy igény lesz. Szerintem sokan gondolták tényleg azt, amikor vagy gyalog, vagy autóval felmentek oda a hegy tetejére, hogy milyen jó lenne itt leülni, és akkor mondjuk kávézni egyet, vagy megebédelni. Igen, az első lépésben ez fog megvalósulni. Igen, igen. Beszéljünk akkor az idei szüretről. Hát gondolom, ön azért tud ezzel kapcsolatban is nyilatkozni. A 2021-es esztendő, mit mondanak a gazdák? Milyen minőségű lesz? Nagyon bizakodóak. Igazából a korai fajták szüretje már zajlik, és azt gondolom, hogy ez is nagyon biztató. Most ez az időjárás, ez nagyon kedvez eddig legalábbis a szülőnek. Igaz, van valami késedelem a szülőben, de ha ilyen szép ősz lesz, akkor azt gondoljuk, hogy bizakodva várhatjuk a tokaji szüretet. Mindenképpen azt gondoljuk, hogy minőségben és mennyiségben is megfelelő lesz az idei szüret. Persze, még nyitott az ég, és sok minden történhet, de a mostani állapot szerint mindenki bizakodó. Tehát akkor majd akár 10-20 év múlva a 2021-es esztendőt azt hogy lehet értékelni? Vagy még ilyet nem lehet mondani? Ez korai, a borászok szoktak mondani, igen, hogy minden korai kijelenteni, hogy esetleg egy kiemelkedő évjárat lesz, de jelen pillanatban bizakodóak vagyunk.
Na, beszéljünk akkor a programról. Egyrészt van egy olyan hétvége, amely eléggé különleges, még mielőtt rátörnénk a születinapokra, ez a Magyar-Orosz Barátság napja. Igen, ez pedig most lesz hétvégén. Ezt már 2013-tól tartjuk a városban. Ez általában Szent Miklós napja környékén valósul meg ez a rendezvény. Most ezt előrébb hoztuk, és ez most szombaton lesz Tokajban a város főterén. Ennek van most egy apropója. Nem tudom, mennyit tudnak erről a rendezvényről a tévénézők, de Rákóczi Ferenchez és Első Péter Czárhoz köthető ez a rendezvény. Rákóczi Ferenc volt az, aki felfedezte a tokai bor diplomáciai értékét, és küldte ki Szentpétervár a tokai asszút, abban bíz, hogy a szabadságharc mellé majd a Első Pétert maga mellé állítva sikeres szabadságharcot fog ugye megvívni. Amikor elbukta a szabadságharcot, annyira megkedvelte a cári udvar a tokai asszút, hogy Első Péter cár létrehozta Tokajba az Orosz Borvásárló Bizottságot. Ennek a bizottságnak az volt a feladata, hogy Tokaj hegy aján felvásárolja az összes asszút, elkészítsék a tokai asszút, és utána kikísérjék Szentpétervár ezeket a szállítmányokat. Ez egy óriási erőlépés volt, mert a tokai asszúért a cár fizetett, és a kereskedők nagyon meggazdagodtak. Ez volt egyébként Hegyalja fénykora, és ennek ez a borvásárló bizottság egy 45 fős kolóniából állt, ami Tokajban székelt, és ez a mostani orosz nagykövetségnek az elődje, mert ugye olyan jogosítványokkal bírt, hogy szállítólevelet adott ki a borhoz, tehát megfelel a mostani nagykövetségnek, és az orosz nagykövetség úgy is tekint erre a misszióra, mint az elődjére. 13-tól tartjuk ezt a megemlékezést, és most ennek az az apropója, hogy a magyar huszárok és az orosz kozákok adományából elkészült a tokai ortodox templom harangja, ami annak idején megsérült, 1790-ben szentelték föl ezt a harangot, és akkor került az ortodox templom tornyába. Ennek a harangnak az újraöntése apropóján lesz az átadási ünnepség a Tokajváros főterén, ahol részt fog venni ezen a rendezvényen az orosz Magyarországra akkreditált nagykövete, ami először fordul elő, hogy ezen a rendezvényen részt vesz a nagykövet úr, ez nekünk egy nagyon nagy elismerés, azon túlmenően, hogy az ortodox egyháznak a vezetői is jelen lesznek, a magyar kozákok, a magyar huszárok ugye lovon fogják a díszmenetet majd a város főterére behozni a harangot, és ami ebből adódóan még nagyon fontos esemény, hogy meg fogjuk koszorúzni a múzeumban lévő Orosz Borvásárló Bizottság emléktábláját, és hát bízom benne, hogy ez a látványos felvonulás, amit a huszárok és a kozákok fognak biztosítani, több embernek fölkelt az érdeklődését, és el fognak jönni, és meg fogják nézni ezt a harang átadási ceremóniát. Azt követően pedig pár héttel később tokai születinapok. No, erről is meséljünk. Igen, ugye ez elég régre nyúlik vissza, és itt szeretném kihangsúlyozni, mert talán még erről itt soha nem beszéltünk, hogy nyíregyházi kötődés van ennek a tokai hegyai születinapoknak. Nem nagyon tudják, de Lázár Miklós, aki akkori nyíregyházi származású országgyűlési képviselő volt a Tokaj hegyaljának, az ő ötlete volt, hogy legyen egy tokai hegyaljai születi hét, és a parlamentbe felszólalt, és kérte a parlament támogatását, hogy 1933-ban megcsinálják ezt a tokai születi hetet. A kormány minden tagja akkor részt vett ezen a tokai születi heten, és a írásos emlékek szerint több mint 60 ezer ember volt jelen ezen a tokai születi heti eseményeken. Tehát nagyon régre nyúlik vissza, és ezt azért hangsúlyoztam ki, hogy Nyíregyházán vagyunk, és ugye Lázár Miklós nyíregyházi származású volt, de Tokaj hegyalja képviselőjeként lobbizott ezért a születi napért, és ugye azóta, persze a háború kivételével minden éven ugye ez a születi napok meg van valósítva, és ez nem csak Tokajról szól, hanem Tokaj hegyaljáról, ezen a születi vígságokon a 27 település is képviselteti magát. Ennek ugye a legnagyobb attrakciója a születi felvonulás, ami most már sajnos nagyon kevés helyen van Tokaj hegyalján. Tokajban minden évben ezt a nehézségek árán is, de mindig megrendezzük. Ez ugye most másodikán lesz majd szombaton 14 órától, és hát a hídfelújítás,
a kialakult helyzet miatt most nem a megszokott útvonalon fog ez a születi felvonulás ugye levezénylődni, hanem a főtérről fog indulni a fesztivál Katlanik, és maga ez a születi mulatságuk is most nem Tokajváros főterén lesz, hanem a fesztivál Katlanba. Ennek ugye az oka a hitfelújítás, illetve hogy a főtéren is el fog kezdődni pont abban időszakban egy felújítás, illetve az, hogy ugye ezeket a rendezvényeket most már csak vérecsi igazolványjal lehet látogatni, és a tokai főteret nehezen tudjuk alkalmassá tenni ahhoz, hogy ellenőrizhessük a vérecsi igazolvány meglétét, ezért is tesszük a fesztivál Katlanba, hogy levítsünk a szabályok ellen, úgyhogy most új helyszín lesz, de a felvonulást megtartjuk, reményeink szerint ugye nagyon sok embert fog ez érdekelni. A felvonulás ugye egy nagyon látványos dolog, és szeretném felhívni a figyelmet, hogy több mint 100 borlovak fog felvonulni majd ezen a felvonuláson. Polgármester úr, köszönjük szépen. Én köszönöm a lehetőséget. Egyre népszerűbb a megyeszékhelyen élő körében Nyírpazony. Sokan költöznek a településre a fejlett városias szolgáltatások és az élhető környezet miatt. A témával kapcsolatban vendég a stúdióban Dubai László, Nyírpazony polgármestere. Jó napot kívánok, polgármester úr, köszönöm, hogy itt van nálunk. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ezt akár számokkal is alá tudja támasztani, hogy tényleg egyre népszerűbb Nyírpazony a megyeszékhelyen élők körében? Így van, hogyha rövid, vagy viszonylag rövid statisztikai összegzést szeretnék készíteni itt népesség szám, lélekszám tekintetében, akkor azt tudjuk elmondani, hogy a 2000 volt az az év, amikor átléptük a 3000 fős létszámot, tehát ezelőtt egy jó bő 20 évvel. Most 3000, közel 3800-an, pontosan 3766 lakosa van a településnek, tehát ez egy több mint 30%-os emelkedés volt, úgyhogy ez egy nagyon, nagyon szép szám. Már a Felkomban azért elmondtuk, de ön hogyan értékeli ezt a növekedést, illetve minek tudható be ön szerint? Szerintem ez egy nagyon összetett dolog, és több oldalról lehetne ezt megközelíteni, hogy miért is nőtt a településen a lakosság szám. Kétségtelenül az egyik legvonzóbb dolog, hogy nagyon-nagyon közel van a városhoz. Ugye ezer szállal kötődünk itt Nyíregyházához, akár infrastruktúra tekintetében, akár a munkalehetőségek tekintetében. Egyrészt ezért, másrészt én úgy gondolom, hogy, és a számok is alátámasztják, hogy a településen nagyon-nagyon jó a közbiztonság. Évek óta, sőt most már mondhatom, hogy azért évtizedre visszamenőleg sem volt olyan bűncselekmény, olyan esemény, amely a lakosság nyugalmát megzavarta volna. Nagyon-nagyon kevés a személyi és a vagyon elleni bűncselekménynek a száma, illetve ezek a számok is csökkenő tendenciát mutatnak. A harmadik pedig az intézményi infrastruktúránk, amelyben az elmúlt 10 évben azért jelentős előrelépés volt és jelentős fejlesztéseket végeztünk. Hadd mondjak erre egy-két példát. Megalapítottuk és megcsináltuk a családi bölcsődénket, amely 2015 óta üzemel. Ez egy teljesen új intézmény volt az előtti időszakhoz képest. Nagyon-nagyon sokat fejlesztettünk az óvodánkon. Elsősorban csoportszobák, illetve tornaszoba tekintetében bővült az intézmény, és nem utolsó sorban pedig az iskolában 2011-től bevezettük az angol-magyar két tanítási nyelvű iskolát, és a tapasztalatok azt mutatják, és a létszám is azt mutatja, hogy nagyon-nagyon sokan úgy döntöttek, hogy ott hagyják Nyírpazonyba a gyermeket az óvodáskor után, illetve nagyon sok olyan tanulója is van az iskolának, aki a környező településekről érkezett. Úgyhogy most már elmondhatjuk azt, hogy minden intézményünk teljes kapacitással működik ebben a pillanatban. Tehát akkor, és azt is el lehet mondani, hogy nem úgy funkcionálnak, mint egy tipikus alvó város, mert hogy ugye ilyenkor azért közben jön egy ilyen probléma, hogy ugye amúgy a munkahelyek a városban léteznek, a megyeszékhelyen, a fővárosban léteznek, ugye az agglomerációs körzetben, illetve a nevelési intézményekbe is odaordják a gyerekeket, de hát önöknél akkor megvan az infrastruktúra ahhoz, hogy ne kelljen behordani a megyeszékhelyre a gyerekeket, és a megfelelő színvonalú oktatás, mert ugye ez is fontos. Pontos, így van. Mi nagyon örülünk egyébként, és azt állandóan monitorozzuk is, hogy az óvodáskorú gyermekek számából mennyi az, aki a nyírpazonyi óvodába
jár, és mennyi az a hány fő az a létszám, akit elvisznek, és azt tapasztaljuk, hogy egyre kevesebb, tehát most már elnyűsző az az arány, akiket más óvodába visznek el a szülők, más óvodát választanak, és ugyanez jellemző az iskolára is, hogy egyre többen maradnak, és tényleg, aki speciális oktatásban szeretné már általános iskolai szinten részesíteni a gyermekét, akár egy zeneiskola, például ők azok, akik tovább viszik, illetve a városban választanak iskolát, de a jelentős létszám, tehát arányaiban a 90% fölötti létszám, ez az általános iskolánkban is megmarad. Úgyhogy valóban a kérdésre válaszolva, ilyen szempontból nem tekintjük alvó településnek, hiszen akik kiköltöztek, az újak is, akik ott vannak velünk, ők is az intézményeinket látogatják a gyermekek által. És azért az, hogy egyre kedveltebb egy település, az másban is megmutatkozhat, lásd az ingatlan árak. No, erről mit lehet tudni? Tényleg önök is tapasztalják, jó, hát országszerte természetesen emelkednek az ingatlan árak, de mondjuk arányaiban véve önök mit tapasztalnak, mondjuk gyorsabban emelkedik Nyírpazonyban, mint más hasonló nagyságú településen? Igen, mielőtt az ingatlan árakról beszélünk Nyírpazonyban, illetve ingatlanokról érdemes beszélni, tehát azokról az ingatlanokról, akár egy telekről, hogy van-e eladó telek, azt tapasztaljuk egyébként, hogy egyre kevesebb, különösen belterületen azok a csupasz telkek, ahol van még nem történt építkezés. Ez értelemszerűen nagyon-nagyon megemelte az ingatlan árakat, egy 700 négyzetméternyi ingatlan az a legkisebb terület nagyság egyébként, amelyre lehet a településen építkezni jelenleg a helyi építési szabályzat alapján. Közmű nélkül egy olyan 5-6-7 millió forintos nagyságrend, ez szerintem egy elég magas szám, tehát valóban egy drasztikus emelkedés volt. Tudok extrém példát is mondani, ugyanerre más helyen, más fekvéssel 12-13 millió forintért mentett csupasz ingatlan, tehát nincs rajta semmi, még közmű sem, tehát ilyen árak vannak tólig értékben, és éppen néhány hónappal ezelőtt kért meg az egyik barátom arra, hogy segítsek neki ingatlanokat szerezni. Nyilvánvalóan meghatározta paramétereket, lehet intézményhez közel, bolthoz közel. Hát bizony 3-4 ingatlanát többet nem tudtam mutatni, hiszen folyamatosan épülnek be a belterületi ingatlanok. És elindult egyébként egy tendencia is Nyírpazonyban, hogy mivel alig lesz most már a belterületen beépíthető telek, így a lakossági kezdeményezések vannak már arra, hogy azokat a telkeket, amelyek hosszan járnak le egy-egy utcában, azokat vizsgálgatják a lakosok, és nézegetik, hogy hogyan lehetne esetleg megosztani, és akár egy új utcanyitással ott kisebb telkeket kialakítani belőle. De erre már van azért példa egy-két utcában a településen, hogy valószínűleg a település szerkezet így fog egy picit átalakulni. Tehát akkor elmondható az, hogy Nyírpazony területileg is egyre nagyobb, akkor ez e tekintetben egyre nagyobb lesz. Így van, a lakott területben mindenképpen. Ezt egyébként mennyire segítheti az önkormányzat? Gyakorlatilag a helyi építési szabályzattal egy viszonylag nem is lazábban kezded, de a jogszabályoknak megfelelően alakított helyi építési szabályzat nagyon-nagyon nagy könnyebbséget jelenthet a lakosok számára, akár egy utcanyitásnál is. Sajnos az infrastruktúra az, ami mindig meghatározó, akár egy áram-víz szolgáltatás tekintetében ami a bevezetése, ahhoz viszont a pályázati lehetőségeket, keresését mindig elmondjuk egyébként a lakosoknak, akik összefogással szeretnének utcát nyitni, hogy abba olyan volumeni a beruházás nagyságrendje, hogy az pályázat nélkül nem tudjuk megvalósítani, tehát ahhoz keresni kell ezeket a lehetőségeket, mert máshogy azt nem lehet megcsinálni, ezt önerőből nyilvánvalóan nem lehet. Beszéljünk akkor a gazdaságról, ha már önerőről esett szó, hogy mennyire tudja fenntartani, eltartani magát az önkormányzat, a nyírpazonyi önkormányzat, és ugye mennyire nagy kihívás, avagy sem, ezeket az oktatási intézményeket üzemeltetni. Én mindig így kell benéznem azokat a lehetőségeket, hogy a polgármester kollégák és más önkormányzatok részéről, akik termelő tevékenységet végeznek, ami nagyon-nagyon sokat segíthet konyhába, más önkormányzatoknál nagyon jó példa volt, térburkolókövet gyártanak. Mi is végeztünk ilyen jellegű tevékenységet, amely tényleg nagy segítség volt pénz tekintetében az önkormányzat részére levetek itt anyagi terhet. Addig tudtuk ezeket a munkákat akár közfoglalkoztatás keretében végezni, amik a megfelelő létszám meg volt hozzá is erre, és hogy mondjak egy tendenciózus példát, 2010 végén, tehát ezelőtt 10 évvel,
körülbelül egy olyan 100 fő volt az önkormányzatnak a közfoglalkoztató létszáma. Most 16-an vagyunk, 16 az összes fő, és 23 fős a keretünk. Ergo, tehát most a keretet sem, tehát a közfoglalkoztatott keretet sem tudjuk föltölteni. Ez azzal járt, hogy azokat a munkákat, amelyek elsősorban termelő tevékenységek voltak, azokat el kellett hagynunk, tehát leálltak a betongyártásaink, térburkolókőgyártások, ugyanakkor már nem tudunk termelni. Gyakorlatilag olyan szinten csönkett le a közfoglalkoztatói létszám, hogy most már örülünk, hogyha az általános település üzemeltetési feladatokat, parkfenntartás, hóeltolás, virágosítás, ezeket meg tudjuk oldani ezzel a létszámmal, illetve néhányan dolgoznak még az intézményeinkben, és tényleg gyakorlatilag csak erre korlátozódik. A gazdasági helyzete az önkormányzatnak nagyon-nagyon régóta azt az elvet valljuk, hogy addig nyújtózkodunk, ameddig a takarunk ér. Ehhez ragaszkodunk továbbra is, mert nem költekezünk feleslegesen, és nyilvánvalóan értelmetlenül nem adósítjuk el az önkormányzatot, éppen egy nagy dilemma előtt állunk, hiszen van egy megnyert pályázatunk iskolai ebédlő tekintetében, és a 50 millió forint, ami rendelkezésre áll a beruházás megvalósítására, most ugye az előzetes kalkulációk szerint 30 millióval kerül majd többbe, és mérlegeli most a képviselőtestület, hogy egyáltalán ilyen feltételekkel, hogy 30 milliót még bele kell raknunk valahonnan, is meg kell néznünk ennek a forrását. Egyáltalán megvalósítsuk a beruházást, vagy pedig nem. Tehát ez dilemma kérdése továbbra is, hiszen még az elmúlt 10 évben nem került arra sor, hogy az önkormányzat hitelt vegyen fel a gazdálkodásához, tehát egy viszonylag kiegyensúlyozott gazdálkodási pályán fut az önkormányzat. Beszéljünk akkor a fejlesztésekről, pályázatokról. Vannak olyan pályázatok, amelyek nem képeznek dilemma tárgyát? Igen, hál' Istennek nagyon sok jó hírről tudok beszámolni ebben a tekintetben. Most jelenleg 12 önkormányzati pályázatunk fut. Összesen 1,7 milliárd forint értékben. Ez azt jelenti, hogy ha lefordítjuk minden lakosra, körülbelül 450 ezer forint fejlesztési összeg jut. Ez egy nagyon-nagyon beszédes szám. 20 éve vagyok a nyírpazonyi közéletben, de még az nem fordult elő, hogy egyszerre ennyi pályázat ilyen mértékű összeget mozgasson, tehát ilyen volumenű fejlesztés valósuljon meg a településen. Ezt, hogyha kicsi struktúrájában szétbontjuk, akkor vannak egy nagyobb volumenű pályázatok, nagyobb értékűek, itt gondolok. Igen, itt gondolok a több 100 millió forint értékű pályázatokra, és vannak a másik kategóriába tartozó elsősorban a magyar falus programok, amelyek egy olyan 5-30 millió forint közötti értékben mozognak, illetve a belügyminisztériumi pályázatok, amelyeket elsősorban útfejlesztésekre, vagy pedig járdaépítésekre használjuk. Egyik legnagyobb beruházásunk most egy tornacsarnoknak az építése. Meglepő módon egy néhány évvel ezelőtt végeztünk egy közvéleménykutatást, hogy a települési lakosok körében, hogy mely az a fejlesztési terület, amin szeretnék, hogy előre lépjünk, tehát konkrétan van-e olyan dolog, amelyet fejlesztünk a településen is. Nyilvánvaló, hogy először utak, járdák, csapadékvízelvezető árkok karbantartása volt a prioritás, de harmadik helyen egy tornacsarnoknak az építése volt a legnagyobb lakossági igény, és hál' Istennek sikerült megvalósítani a beruházást. Körülbelül a jövő év januárja, februárja az az időszak, amikor a lakosok használhatják, és természetesen az általános iskolai gyerekek is használhatják majd a tornacsarnokot. Egy elég impozáns épületről van szó, 20-40 méteres versenykézlabda pálya mérettel folyik. A másik most induló beruházásunk épp a szerződés aláírása előtt áll, a kivitelezés tekintetében egy 28 férőhelyes pölcsődink. Ez egy teljesen zöldmezős beruházás, 300 millió forint nagyságrendben. Egy olyan másfél év alatt valószínűleg el fog készülni, és tudják használni a helyek. Óriási igény van rá. Jelenleg egy 10 fős családi napközink üzemel, hát nem kell mondanom, hogy állandó túljelenkezéssel, tehát sorban állása, sőt most már ott tartunk, hogy vannak olyan szülők, akinek az kell, hogy mondjuk, hogy nézzenek más lehetőséget, mert biztos, hogy ameddig a gyermek lassan óvodás lesz, amire a bölcsődébe föl tudjuk venni. És volt egy másik toppos beruházásunk, amely szintén egy több 100 millió forint értékű, egy cirka 300 millió forint, ez egy csapadékvízes pályázat. Csapadékvízzel az elmúlt 10 évben nagyon-nagyon sok területen okozott dilemmát a településen.
és nagyon örültünk ennek a pályázati lehetőségnek. Most körülbelül a település vízgyűjtő területének olyan egy negyedéről sikerült felújítani, ami víz összejön és lefolyik, úgyhogy ezeket a pályázati lehetőséget a következő toppos kiírásokban is keresni fogjuk, és akkor élni fogunk ezzel a dologgal. Polgármester úr, köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk. Nagyon szépen köszönöm. Kedves nézőink, ez volt az utolsó 35 perc az évben. Legközelebb már az új évben, január 3-án várjuk Önöket. Sikerekben gazdag, boldog új évet kívánok a teljes stáb nevében mindannyiójuknak. Viszontlátásra!